Mi ez? Take me for protection. You're a big softy. What are you protect? Loneliness to protect that. Faszeg. Legújabb K. Kevin beat. Amúgy ez jó. GV-met el tudnám képzelni erre. Pizza King pénzem van! De ne vagyok nőkkel! Pizza King pénz! Yeah, csár! No, az enelba.com egy játékokkal foglalkozó piactér, és több mint 20,000 termékkel rendelkeznek, hogy a játékosok igényeit teljesíteni tudják. Az enelba.com a piacon a legjobb ajánlatot hozza el bármely játék esetében. Úristen! Tökéletes Trustpilot értékelés! Tehát a játékélményed és a vásárlás is akadálymentes lesz, és megbízhatóak. Hogyha valami nem működik, akkor kapni fogsz egy újat, ebben biztos lehetsz. Hé, nem jó a kulcsom? Már is segítenek! Haló, nem jó a kulcsom! Ó, itt egy új neked! Az eneba.com-on nagyon könnyen tudtok vásárolni, gyorsan és olcsón, szóval ajánlom nektek, a leírásban található linkeken eléritek az oldalt. Na nézzük, hogy mi történt a parlamentben, mit fog mondani a Gönczi Gábor, a kedvenc Gönczi Gáborom. Esküszöm, hogy már gyerekkoromban ő nekem annyira szimpatikus volt a Gönczi Gábor, amikor láttam a tévébe vágod, hogy ő az a híradós ember, és ide jutott! Nézzük meg, jó? A nemi szervét fogdosta a szerdai parlamenti ülés alatt Magyar Péter. A Tisza párt elnökéről videó is készült, ami bejárta az internetet. Jól látszik, hogy nem zavartatja magát, a kamerák előtt igazgatta a péniszét. A politikus lát lányos zavarában valószínűleg... Hát itt még te is lányos zavarod bejöttél, mert egyben bedadogtál, kedves Gáborom. Imagine, valaki mond valamit, és az az érvet, hogy megfogta. Hát lehet, hogy viszketett neki, bro. Úristen, jaj, ne! Nem vakarhatja meg. És amúgy meg melyik volt az idióta a stúdióban, aki amúgy végig a Magyar Péternek a nézte a helyet, hogy mondjuk a beszédre figyelt volna. Erőt próbált meríteni a felszólalásához. A kínos... Innen próbált erőt meríteni, ilyet mondani, ilyet adnak a szájába, ilyet adnak a szádba. Gondolj bele, hogy ott vagy, olvasod fel ezeket a híreket, és utána hazamész a családodhoz, belenézel a feleséged meg a gyerekeid szemébe. Tükörbe nem tudnék nézni, leköpném a tükörképemet, és ezt az, ha az Orbánról kéne ezt mondanom, ha a Gyurcsányról kéne ezt mondanom, ha Magyar Péterről kéne ezt mondanom, ha Gönczi Gáborról kéne ezt mondanom, ha bárkiről kéne ezt mondanom, lehánynám magam. No joke. Tök mindegy, hogy milyen politikai irányzat. Ez undorító, embertelen, becsületsértés, bro. A kínos jelenet még a sokat látott szakértőket is meglepte. Ezt a zenét nem én vágtam be alá, de a copyrightos, szóval megpróbáljuk kiszedni. Biztosan nem a jegyzeteit, és biztosan nem is valakinek a mobiltelefonját keresgélte Magyar Péter Strasbourgban az EP parlamentben, amikor a felszólalására várakozott. Egész Európa láthatta, sajnos, ahogy a Tisza párt elnöke valamit bőszen keres a nadrágjában. Azóta az internet ezen az igencsak szánalmas felvételen nevet. Magyar Péter lányos zavarában próbál kapaszkodni valamibe, de láthatóan nem sikerült. Valószínűleg erőt próbál meríteni ahhoz a felszólalásához, amiben elárulta Magyarországot. A sokat látott szakértőt is megdöbbentette az, amit látott. Nem csodolj, bassz. A sokat látott szakértő, de Ágdani, hány láttál már a k***ba szádat? A sokat látott szakértő ott van. Ő figyelte. Végignézte, hogy hol dudorodik. Egy igazi f***értő. Kolbász szakértő az öreg. Na nézzük, mit mond de Ágdani. De Ágdani a pszichológus, figyeld, a virsti doktor. Nem csoda, hogy valahonnan erőt akart meríteni egy ilyen szintű áruláshoz, de úgy tűnik, ahogy ahol kereste, ott nem találta. Ahhoz az áruláshoz, amit ti csináltok az országgal, az nem tudom, honnan meríthetetek erőt, de szeretnék én is oda nyúlni, mert ez sok erő és kellhet. A kérdés, hogy egy EP képviselő élőadásban miért viselkedett ilyen kínos módon? Azért viszkedett a hát ezt így meg tudom mondani, miért nem engem hívtak fel ezzel a kérdéssel? Megúsztam volna nekik ezt a kínos... Mi ez egyáltalán? Bezumoltak a farkára, egy 3 másodperces klippet mutatnak itt végig, hogy úgy, mint hogyha kiverte volna a parlamentben, mert mindjárt odaizélják, ott a sok sperma rajta, nem látod? Úristen, miről beszélünk, emberek? Ez egy kibott 3 másodperces klipp, ami be van lassítva. És vajon mit keres? Be van lassítva, ember. 2 percig a Magyar Péter f***ját nézzük. Ezek nem hírek, hanem tények. Ja tényleg, tényeknek hívják a híreket, meg tényeknek. Ne is mondta sok. Magához nyúlt, srácok! Azt nézzétek! Magamhoz nyúltam, hozzátok. És le. Vajon mit kereshetett? Az internet népét is foglalkoztatta. Abszurd, undorító, perverz. Milyen üzenetet? Az internet népe. A propaganda cikkíróink. Egyelő. Az internet népe.
Milyen üzenetet küld a világnak, aki a farkát igazgatja az ülésterem kellős közepén a felszólalása előtt? Valamiféle mélyebb frusztráció lehet az igazi magyarázat. Hát itt a frusztráció szerintem nem a Magyar Petiben van. Amúgy, itt nem tudom, hogy a főszerkesztő mit érezhetett a Magyar Péter iránt, de itt szerintem ő frusztrált. Lehet, hogy irigy, lehet, hogy nem olyan nagy a pitonsz. A kínos performance csak egy újabb jelenet, amivel kinevetteti magát Magyar. Hónapok óta röhög az internet a villantós fotóin. Röhög a villantós fotón, hogy a skinny jeansben van valakinek farka, és ezt egy nő mondja, hát persze, hogy neked nincs ott a farkad, mert nő vagy, lol. Az egyik közösségi oldalon például több bejegyzés is készült már a fotóiból. Például ez, aminek a címe Magyar Péter kobranadrág újra akcióban. Nem hallod magad, ember? Őt ezért fizetik, hogy ilyeneket olvasson föl. A tényekben, a hírekben, amit az adó forintjainkból fizetnek a közmédiában. Az M1-en amúgy nem megy ilyen, de hát a TV2 az elméletileg nem közmédia, de hát azért nézzük meg, hogy kinek a kezébe van. Kobranadrág akcióban. Ez lehetne egy film is, bazd meg. Ez a címe. Ki adta neki a címet? Gondolom Magyar Péter így írta ki amúgy, nem? Ki így rakta ki ezt a képet. Nézzétek, mekkora f***om van. Biztos ezért raktuk ki ezt a képet, nem? A derekára van kötve. Itt is egy túl szűk nadrágon keresztül üzen a rajongóinak. Úgy tűnik képein igencsak megszalad a filter, főleg övön alul, de a... Húha, ezzel a rajongóknak akart üzenni, gondolom. A sok fiatal lánynak biztos, gondolom, hogy a valattiaknak, nem? Akkor húzzuk rá azt is valahogy még. Én egy dologba igazat kell, hogy adjak amúgy a tényeknek. Lehet, hogy nem hordanék ilyen nadrágot a Petykó helyébe. Tényleg nem túl látványos, vagy hogyan mondjam, hát a képi világ az nem a legjobb, tehát azért így, hogy be is van karikázva, azért szemezgetek a kobrával, hát nem tudom, hogy mennyire jó ötlet. Nem annyira esztétikus, hogy szemezgetek vele, mert én mindig nézek rám, úgy dudorodik rendesen. De ahogy az interneten röhögve mondják magyar tettéről, sok hűhó semmiért. Ez, srácok, ez lement a tévébe, basszátok meg. Ez annyira szánalmas, hogy erre már szavak nincsenek tényleg, tehát ilyet, ez hírérték. Igen. Az Orbánról nem fogtok ilyen híreket látni, mert ő nem éri el. Gondolj bele, hogy lehajol egyszer bekötni a cipőfűzőjét a Magyar Péter, és lehozzák, hogy pucsitott, és hogy meleg, és hogy izé felvonult. És hogy ott vannak mögötte a izé transzok, és nagy, ekkora nagy fekete dákokat dugdosnak bele, meg ilyeneket már egyben elmondják. Ez egy óvoda előtt! Ez nagyon fontos. Ilyen generált kamu képeket mutatnak majd róla a híradóban. Hát amúgy lehet, hogy egy év múlva már simán lehetséges. Szerintem, hogy most is. Már láttuk. Voltak már AI képek az M1-en, szóval ki tudja, hogy legközelebb nem a Magyar Péter arca lesz rajta. És ez, bazzeg, ezt a témát mennyire bele lehetett volna tenni még abba a videóba, Csabinyó. Ezt jó, hogy mondtad. Gondolj bele, hogyha már az a kép átmehetett a hatlábújú nénivel, lehet, hogy ezzel lehetne manipulálni is az embereket. Hogyha esetleg már ott van rajta egy arckép is, egy igazi ember arcképe. Petya arca Mia Khalifa testén lesz, és azt mondják, hogy átoperáltatta magát. Ó, Istenem, alig vár. Fog-e Evelyn saját YouTube csatornát indított, szerintem Magyar Péter személyisége áll a változás útjában. Hú, ez most csak egy pop-up volt, de ez meglepett. Még egy kis reklám. Azért fordultam a nyilvánossághoz, mert Fidesz 2.0 lesz. Én nekem alapból ez volt a kérdésem, én ezt már feltettem évek óta. Évekkel ezelőtt feltettem ezt a kérdést Evelyn, és kösz a választ. Én megkérdeztem már nagyon sokszor, hogy ha Fidesz olyan jó, akkor miért nincsen Fidesz 2? És eljött. És én rá fogok akkor szavazni, és nézzük meg, hogy milyen a Fidesz 2, mert a Fidesz 1 lejárt. Ennyit tudok mondani. RTL reakciót láttad? Nem! Küld el, légy szíves! De mit igazgatod a nyakkendődet? Ja, ezt majd csak neked elmondom, jó? Hát én sokat látott híradósként megígérhetem, hogy ebből nem lesz híradó tudósítás. Ezt remélem is. Híradó viszont lesz késő este Major Eszterrel, viszontlátásra. Hoppá! Egy utalás volt erre az egészre. Haszta rohadt. Na mit igazgatott? Viszkedett a fasza? Ha valaki az ágyékát vakarja, egy dolgot tehetünk. Még akkor is, ha Magyar Péterre van szó. Nem nézünk oda. nem nézünk oda. Csak levideózzuk, bezumonunk, lelassítjuk, és kivetítjük országvilág elé. A tévén. Új videót töltött fel Marci. Na ne várjál. Ellinkeled? Néma, Joka Marci, és ezt mind tudjuk, jó? Oh. Marci, és ezt mind tudjuk, jó? Ez jó, múj. Sziasztok, Marci vagyok. Hogyha ezt hallgatjátok, valószínűleg már nem élek. Nem.
vagyok a Marci, és sem mesélem a történetem. Nagyon szomorú a dolog, ami történt velem. Nagyon szomorú vagyok, ezt lehet hallani rajtam. Csak figyeljétek, ahogy megakad a szavam. Vadrugaton a lovammal adom. Nincs még ember ilyen bátor. Száguldozok vadlovakkal, revolverre vagy egy kardal. Orró fúj egy ördög szekér. Nincs még ember ilyen kemény. Sapka rajta, míg az bőrbe. Menjetek csak ki a körbe. Úgy hívnak, hogy Marci. Te hívjál úgy, hogy Sheriff. Azt így hívjál úgy, hogy Sheriff. Én vagyok a Marci. Én vagyok a Marci! Eddig jó volt. Szívom a csáromat mindenkinek, erősebb a csárom mindenkinek. Töltem a csárom, itt mindegyik mű, enyém az összes csár. Csár. Erről tudod, mit ott eszembe? Cicomász a Cicidel, cicám ezerrel. Strollizzunk a lila ribi rollerrel. Ez zseni. De a Nicole Kidman disznót vág is jó amúgy. Én vagyok a Marci! Csár! Megnézzük Marci egy videóján. Manin rend és diss track is van benne. Na jó. Sziasztok, én Marci vagyok. Most ez egy... Bocs, mi? Mit ír? Itt nem látom a fehér szöves. Bocsánat a feszült hangulatért talán. Ugye komoly hangvételű videó lesz, ugyanis vannak emberek, akik nem tudják elviselni a sikeremet, én úgy vagyok vele. Tehát nemrég küldtétek nekem elég sokan ezt a Manin nevű gyereket, hogy reagált az egyik videómra, és nem valami jól kezelte az ügyet. Nagyon sokszor azt hiszem össze, hogy ellent mond magának, és... Hát igazából csak egy kopasz geciről beszélünk lényegében. Hát ezt a kurva geci tények nyelvét választotta. Aki leszólja a munkásságomat, mert ő nem tud elérni ilyeneket, az a Érdekes, hogy az szúr hátba, akitől egyáltalán nem fárt. Legalja gyerekek, az a legalja. Most meg is mutatom, hogy miről lenne szó lényegében. A Marcinak a kemény album promója. Ja. Érdekes, hogy ezt is ilyen cinikusan mondod, hogy kemény album promója, vagy nevetsz rajta. Na. Nézzük, akkor vágjunk bele, srácok, akkor nézzük meg. Baszik, de én nem tudtam, hogy komoly, ne haragudj. Hogy ki ellen is állok szembe. Ez lesz még benne? Miért lenne benne? Ott van, hogy kilenc zene. Az utolsó a fű. Miért lenne benne? Miért kérdezel ilyet, amikor ott van, ki van írva világosan? Ezt, hogy értelmezni kéne a dolgokat szerintem. Innen a 4 perctől 11 percig az a baj, hogy csak annyi volt benne egy fű. De amúgy azon kívül adom? Csak nem tudtam, hogy ilyen hosszú az utolsó szám, Marci. Ne haragudj. És utána kéne beszólogatni, szerintem. A kövizene érdekel. De milyen kövizene? Erről beszélek gyerekek. Pontosan erről beszélek. Ha, érted? Kimondom, hogy fű, és a cinikusan elkezdi utánozni. Mi ez, ha nem rágalmazás? Na nézzük is csak. Nem mondod, hogy végig ez van benne. De képzeld el, végig ez van benne. Csiki! 10 percig megy, hogy fű. Csiki, Marci! Ez hülye, bazd meg. Ez teljesen hülye. Csiki. Na. Pontosan erről beszélek, gyerekek. Ő nem érti, hogy miről szól az egész. És csak annyit mond, hogy hülye vagyok. Ami személyeskedés. Nagyon durván személyeskedés. Hogy teljesen hülye vagyok. Bocsi, Marci, nem, ne vágod, csak vicceltem. Erről nem látja a mögöttes tartalmakat, amit mások látnak. De igaza van, amúgy igaza van. Lett velem magam ezután. Ember, aki a nézőit irányítja. Mert a nézőnek sincs önálló gondolata, és nem lát bele a mögött. Ezt az Ice Havok már megmondta a két okos előtt, képzeljétek el. Már a két okos előtt megmondta ezt. És igaz, Marci igazat mond. Úgy csak annyit hall belőle, hogy 10 percig mondogatom, hogy fű, de mások ezt igazán megérték, tudod? És ő irányítja a nézőit, mint a birkákat, mint a csordát. És bemagyarázzák neki, hogy én teljesen hülye vagyok. Pedig nem. Csak félig. Közben meg a mögöttes tartalmat egyáltalán nem látják. Nem látják a fától az erdőt. Ez mi, hogy keskeszi szemben?
És ez vagy te, Mannin. Pontosan ez vagy te. Kihúgeci. Csiki, csiki, Marci! Nevet. Nevet. Nem csak nevet. Tud. Csak nevetni ennyit. És lehülyézni. Hát igen. Mire is számítottam, tudod? Nagyon-nagyon csalódtam benned lényegében. Azok, nem már. És nevetgetsz. Következzen egy kis gameplay, srácok. Egy játékot hoztam nektek. Nemrég találtam, egész jónak tűnt. Na figyú, Mannin! Mert mondjam azt, hogy kopasz, te család vagy senki, az én családfám olasz. Én jobb videós vagyok, ezt be kéne már vallani. Jobban rappelek nálad, ezt kéne már hallani. Csinálj már jobbat, de ennél jobb nincsen. Látom, hogy live-oz, mert heten nézek Twitch-en. Meg már 8-an a YouTube-on, kiröhögnek téged a samponos dobozon. Érted, mert nincsen hajad, érted? Geci.